Szeretettel köszöntelek a titokshop.hu ügyfélszolgálatán. Engem Ilonának hívnak, és a megrendelések, kiszállítások és a számlázások kezelését én végzem, illetőleg a telefon, az e-mail és a Skype kapcsán is velem tudsz kapcsolatot tartani. Amiért mi most ismerkedünk, az azért történhetett, mert valamelyik online oldalunkon megrendelést adtál le, amit ezúton is nagyon köszönök. Mind a kozmetikai, mind az erotikus termékeink természetesen a lehető leggyorsabban szeretnénk továbbítani. Leggyorsabban és a legdiszkrétebben. Soha semmilyen utalás, semmilyen jelzés nincs a csomagjainkon, nem kitapintható a beltartalmuk, úgyhogy egészen nyugodtan átvehetőek a postán. Futárszolgálatot csak akkor alkalmazunk, ha az olcsóbb. Mindig minden tekintetben az olcsóbb variációt, szállítási variációt fogjuk választani és ajánlani. Amennyiben kérdésed van, felmerült valamilyen probléma, kérlek, hogy egészen nyugodtan az elérhetőségeinken keresd meg, és meg fogjuk